mondták, mindjárt válaszolok, De jött egy olyan, és elvileg megy is kifele. Bizony, bizony. Jó. Hol megy? A kis kopaszomat hol láttam? Bassza meg, ott megy. Hát ilyen fogó. Mihez kell? Nézzük csak. Ja, szóval köszönöm. Hát velem sok minden, mármint ilyen, hát nem annyira sok minden, ugye streamelek itt is, most már az eSport 1 tévén is. Beindult a kommentálás, megszabadultam a múlt héten ettől a kis cucctól, amit volt a fejemen, úgyhogy tök szépen néz ki most már egy kis heg, azért még itt látszódik ott ugye a fülem alatt. Hát begyulladt, és így utolsó pillanatban kb. Mákon volt, de még mindig jó időben mentem el ahhoz, hogy így megnyitották, kiszedték, és akkor hát még majd egy pár hét múlva kontrollra megyek vissza, hogyha esetleg valami így benne marad, vagy akkor azt újból kiszedik, és akkor ennyi. Úgyhogy, úgyhogy az egy ilyen tök jó. Végre így, hát igen, ha egy kicsit előbb megyek mondjuk egy pár nappal, és nem gyullad még be, akkor sokkal könnyebben kiszedik, meg akkor nincs ennyi macera vele. Azt mondta a doki, úgyhogy jó, hát lusta voltam, meg én voltam a fasz, ezt vállalom. Hát azon kívül olyan semmi különös, el vagyok, megy a munka is. Tök jól, hál' Istennek, megy a streamelgetés, úgyhogy minden optimális. Horgászembert el kéne még itt... Mi lenne, hogyha ezt itt megszereznénk? Ezt nem tudom megtámadni, de hogy nem. Na, látok, mi volt? Szévi. Azt hiszem a sima tech barát, ugye? Szerezzünk már egy horgászt, mert nekem az kéne most. Jó, hát még akkor nem teljesen. Akkor szerezzük még meg eztet. Így. Így. Na, jó. És akkor ide. Oda. Úgy. Végre mentettünk az egyesre? Azt erre elmentem, most megnézem, hogyha ezt lebontom. Még igazából ez nekem nem annyira kéne.
Nem jó! Jaj, nem! Jaj, ne! Quit! Yes! Load. Akkor elbasztam. Load. Jó. Elég volt, a sárga volt az, ugye? És szereztünk egy kis peca területet. Így van. Csőt, szerezzünk a pirostal is egy kis peca területet, mit szóltak hozzá? Hát most ez körbe megy a tavon, bazd meg. Mire odaér? Hűha. Ja, sima, easy. Ja, tudod, mint hogy gyere. Azért szereztem most az ilyen tavat, mert nagyon unatkoznak itt a bányászok, és azt hiszem ez amiatt van, hogy hát van most elég izém, tehát ezek termeli ezt is. Butcher, miért nem viszik a butcher, ez a disznót, bazd meg. Disznó nem. Hát disznó is pedig. Hogy itt megy a izé, a pék az folyamatosan... Aha, miért nem viszitek a... Nem, süt az ő... Aha, jó, működik az. Kéne még... Az, hogy nagy területen van, hát ott meg egy rengeteg izé van, rengeteg nyersanyag. Most rengeteg szén. Na, idd az ornikach is! Tessék, Dani, meghoztam neked Arnit. Jó. Hát fegyverzetem meg kurva jól állunk, és csak az a kérdés, igen. Katonákkal is, nagyon nagy, nagyon nagy.
Jó, lecsökkentjük ezt is. Még szépen kipucoltam itt a izé dolgokat. Tehát a fa is kezd megszűnni most már. Látjátok, hogy azért itt nincs már nyers fa. Tehát szépen kezd kiürülni az út, ami jó. Akkor jó. Igen, jó, hogy kivették. 100 000 rét... Micsoda? Na, jó. Nem tudom, hogy amúgy Dani itt van, mindig elkerültek egymást, lényeg, hogy megtaláljátok. Ja, szóval a lényeg, hogy így amúgy így minden tök jól alakult így eddig, meg hát mostanában azért odafigyelek így az elegendő alvásra is, jobb a közérzetem. Hát csak le kéne fogynom, és akkor lennék baszó. De hát majd jövő nyárra. mindig ez van. Már megy is a pecás ember. Jó, van olyan... van csipeszünk. Jó. A szenes emberek valamiért nem dolgoznak, de mi a szenet miért nem visznek a... Ezt az aranyizébe kéne vigyék. Jó. Ez most már nullán van. Hát közben a fejem lehet. Az, hogy fejtől lefele rigéző. És belenéztem a tükörbe, mármint így mentem kimentem vásárolni, és ugye a plázának az oldalából, ugye a tükrében láttam. Hát, hogy mondjam, nem igazán, na. Ha nő lennék, akkor nem igazán nedvesedne a bugyim, mondjuk így. No. Jön még egy pecás ember? Ott a két pecás ember! Ez az! Pecázzá, bazd meg. Úgy. Ott mi? 3 pecás ember? Nem, az az övéké. Honnan tudom, hogy melyik az enyém? Várj már, melyik az enyém? Én azt hiszem, az oda pecázik, aha. Huha, kiürült a szén, vagy a kőbánya. No probléma. Van izénk. Kőbányánk. Van még egy. Van még egy kőfejtőnk is. Majd kövünk is lesz szerintem, mert ahogy elné... Jó, igen, egy valaggal. Tehát azt hiszem a kő az nem lesz probléma. El kéne feküdni a kanyára. Ugye most már mindjárt jön a hal is. És akkor azt visszük a izébe. Visszük a színbányába. De miért nem? De miért átsorognak ott kint? Nézzek, 19% és nem kapnak kaját. Mondjuk kibaszott sok fegyverem van. És kevés katona. Miért van kevés katonám? Lehet, hogy most már be kéne állítani, hogy 100-400 és sorozódjanak jobban?
Biztos kiűr? Mondjuk ez az első bányák egyike, úgyhogy ez nem csoda. És nagyon termel. Ja, hogy nem mindig fog izét. Bazd meg, hogy ezek nem mindig fognak halat. Akkor viszont valahol kéne nézét. Mondjuk itt szerintem ez jó lenne, ez a pozíció, és innen szerintem be tudnánk támadni. Párat. Na jó, mentsünk egyet a... melyikre? 2-es volt, azt hiszem, igen. Menjünk rá. Üzlen sok vízsportos minősége. Hát igen, ebből a... Annika, hozzál nekem micsoda?
Mehetünk megkib. Ja. Ezután, Dani, mehetünk kajálni, hogyha gondolod. Ja, de csak Viki meg ne tudja, mert izé. Igen, Szevasz Gergő, szia, üdvözöllek. Amúgy alapvetően igazából folyadékbevitel az amúgy megvan, most az alvás is úgy odafigyelek, tehát tényleg jókat alszom, és amúgy így jobb is a napom tőle. És így pluszt kaják, igen, hát azért a Dani sajnos tudja, hogy ezért néha most így kimegyünk egy gyrosz szendvicsre így, most volt, hogy egy... Jó, de tény, hogy szombaton volt legutoljára, de akkor 7 órán keresztül, tehát délután 4 és este 11 között semmit, tehát hogy, sőt, már 4 előtt sem nagyon ettem, mert legutoljára ebédet, és kibaszott, tehát nagyon éhes voltam, és ugye végignyomni 7 órát folyamatosan kasztolni, tehát kommentálni, ugye 2 meccset is az eSport 1 TV-n, az nagyon durva volt, és az, hogy ilyenkor nem tudom azt mondani, hogy most már lefekszem, de amúgy viszont ilyen szénhidrátot, tehát ha viszont arról van szó, ilyen édességek, ilyesmi, azt egyáltalán nem veszek most már, tehát nincs itt igazából semmi. Néha ilyen valami sós, ilyen mint mogyoró vagy ilyenek, azt így abból így szoktam, de inkább ugye inni, anyáméknál heti egyszer, amikor kín vagyok, akkor, hogyha csinál valami, nem tudom, valami sütit, akkor megkóstolom, vagy ilyesmi. Tehát ugye a szénhidrátból kenyeret sem nagyon eszem, ugye, szóval a szénhidrát visszafogása az annyira végül is még nem inkább csak így az ilyen késői kajálásokat kéne, meg a mozgás, tehát egy kicsit több mozgás, de most, hogy ezzel jön a jobb idő, tehát tényleg ez ilyen biciklizésre, sétálásra, kocogásra alkalmas vagy később futásra, hát adott, azt látod, mégis engem is kikosarazol. Ja. Na, nézzük, hogy állunk. Ó, van fegyverzet is, nagyon nagy. Ja, hogy értem, tehát attól függően... Ó, nagyon nagy. Ó, gyerekek, hát itt baszál. Ó, végig gyalogolunk, bazd meg rajtuk. Hát ide röfiket kéne még. Nem, mit raktunk most oda? Malmot, igen. Akkor ide röfit. Disznó. Picsába. Igen. És a disznóhoz meg még kőne butcher. Így csak ezt nem tudom oda visszakötni a picsába. De vissza tudom kötni, nagyon jó. Balta nincs. Butcher nincs. Bassza meg. Semmi gond. A toolmakerünkkel. Benyomunk neki egy kis vazsat. És csináltatunk vele Butchernek valót, olyat, úgy. És erre meg azt mondjuk azt, hogy azt vigyétek. Megy a butcher, így van a vágó dolog. Itt. Egybe is került, igazából nem is kell több. Köszi.
Egy van. Igazából egy kell, mert ugye egy vágóhíd van. Egy kasza az elég lesz majd. Molnárnak nem tudom mi a fasz kell, szerintem neki semmi. Vagy mi kell a Molnárnak? Nem tudom, a két keze. Azt tudja. Ja, az már ott is van. Nagyon nagy. A Molnár már megy is, nagyon jó. Hát így kell építkezni, amikor van bőven építőanyag, az meg ott néz meg, viszik is. Kész. No, jó, megy most már a szénbánya is. Az is dolgozik. Ezek még ott unatkoznak, de ezek nem sokára megkapják majd a pofájukba a dolgot. No, akkor szerintem mentsünk, és most így elindulunk így. Mit szóltok hozzá, hogyha elkezdünk itt támadgatni, mert szerintem egy... Hát a katonaságom az 110... Hopp! Rekrutolunk embereket, 110%. Megnézzük az enemyét. A béka segge alatt van. Mind a kettő, vagy mind a három, úgyhogy... Hát, vágjunk bele, na. Sőt, szerintem a sárgát meg kéne próbálni úgy, ahogy van elfoglalni a picsába. Mit szóltok hozzá? Melyikre mentettem? A save? 3, igen. És akkor próbáljuk meg. Nem. Kapitány mindenkit elver, ennyi. Nagyon szép fiúk. Jó, nem eddig bírta a kapitány. Haló? Na ott van az új kapitány. Hát nem vagytok már bazzai. Na! Haló? Na végre. Jó, elvileg ő építkezni nem fog tudni. Jó, ugye új épületet azt hiszem nem tudnak most lerakni, mert ugye mindig is jó szemed volt az ilyesmihez? Oh, köszi. Jó, hát ott még azok ott próbálkoznak? Ott lehet próbálkozni. Jó, szépen visszavonulunk, kicsit most rekrutolunk. Szerintem jön a lila. Felkészül a lila csapat. Ó, a lila is szét van esve nagyon. Lófasznyi területe van, nincs sok. És
Azt hiszem a 3-as volt az előző, most akkor megyünk a 4-esre. Próbáljuk meg a lilát? Ó, elérjük. Próbáljuk meg. Egyem. Nézzük meg, mi lesz. Max betöltjük újra. Na, de nem indul jól. Haló? Elverte a kapitányunkat. Azért. Na, gyerünk már, hát most mit keringőztök ott, menjetek rá, úgy. Jó, mennyien vannak, basszom, de hányan védik, csak én védem ilyen kis létszámmal azért bázisomat? Mondjuk, hogyha egyszer megtámadnának, akkor rávaszni. Azd meg, de már vagy 40 katonát kinyírtam, hát... Tehát ennyi hova az anyámba? De ennyi el se fér abban az épületben, bazd meg, nézd meg. Hát és még mindig védekezik. Jönnek vissza, hívja vissza a katonáit. Végre! Jó. Nincs hol visszahívni a rohadék katonáidat, bazd meg. Jó, akkor én itt nyugisan pecázgatok, itt a fontos, és akkor erre meg rá tudok menni. Jó, arra nem. Hát ez még ott marad az elver mindenkit. Na jó, nem. Mindenkit nem. Jó ét, Viki. Köszi, hogy benéztél. Hát nem tudom, azokat próbálom építkezni, de már igazából tök fölösleges. Közben itt jól állok. Közben dolgozik, na végre dolgozik ez a bányász is. Nagyon nagy. Hogy állunk fegyverzettel? 1-6. Pirosat kéne akkor még lerohanni, ugye? Hogy állunk? Ahol a piros? Mentsünk egyet a izére.
Ugye 4-esen voltunk, most akkor jön az 1-es. Igen. És akkor nézzük a pirosat. Hát a pirosra innen vagyok szépen. Jó, hát nagyon nagy. Nagyon nagy. Rámegyünk. Hogy kapitány van, ez nem jó. Jó, hát akkor bevetünk egy kicsivel több embert. Nem gond. Na, jönnek a kapitányaim, nagyon nagy. Hát jó, próbáljuk meg a pirosat is betámadni. Előtte mentünk egyet ide az 1-esre, ugye itt voltunk. És akkor elvileg most már itt... Boom! 30! Neztek. Csak taraj... Jó, rájöttem amúgy, most el fogom mondani a játéknak a végén a taktikot. Rájöttem, hogy mi lesz itt a megoldás. Ennyi tarajos izét még nem láttatok szerintem, meg ahogy én sem láttam még ebben a játékban, mint a saját oldalamról. És hát esélytelen, és 20 ilyen rohangálott körbe-körbe, tehát simán meg lesz, most valamiért gondolkodnak egy kicsit. Jó, most ez bukó. Hát a kapitány is. Kevesebben vagyunk, de hát még tele vagyunk tarajosokkal. Ajaj, kevesebb. Megint védekezik rendesen. Most jön még kapitány is. Yes! No, akkor elvileg ott tartunk, hogy nem tudnak építkezni, mert ugye az építkezéshez kéne ilyen központ, ugye? Tehát most ők megpróbálják megtartani a... Így van, Blitzkrieg. Igen. Jaj, bocsánat. Hát akkor save. Mindenki visszamegy szépen a helyére. Jó, és akkor... hát mi maradt még hátra?
Melyikkel kezdjük? Zsárgákkal? Hát nem lilák. Hát a lilának sok. Hát nézzük meg a sárgát. Sárgának itt van egy ilyen. Anyát, picsáját! De mikor adja már föl, bazd meg? Ezt nem értem. Jó. Ez itt nem kell. Menjünk rá a sárgára. Mindig széveljünk. Mert még nagyon elmenne a mix. Mindig küldjünk rá mindegyikre 3-at, talán mert annyira nem gáz a felhozatal. Jó, de hogy nem. Picsába. Kurva anyját, bazd meg. De most így gyűjtötte össze még a jó katonáit? Bazd meg. Most ránézünk a térképre, nincs már egyiknek se bázisa. Tehát ezt így nem értem, hogy... Ugye már kölcsönbe, te zsírem. Erre tudok vajon adni techtallért? Neki lehet amúgy pénzért is váltani. Tessék kiváltani pénzért. Ez kész. Na jó. Eztek. Tessék! Legyen jó napotok. Vingod. Ike. Ike. Most tényleg ezzel kell itt szórakoznom, bazd meg, hogy... Tehát... Tényleg ezzel szórakozom, hogy még a maradék területeket, ami már semmit nem tudnak csinálni, tehát nincs már bányájuk, nem tudnak hadsereget építeni, nem tudnak embereket rekrútolni, nem? Most még itt nem adja föl, nem. Most szopad, bazd meg. Szép.
És azért mentek, hogy le akarom ugyanakkor bontani azokat, amik meg már nem kellenek, mert ugyanakkor katonaságot is kéne felszabadítani. Faszom. Jó, kis sárga hurkát, akkor ezt megszüntetjük most már itt. Még az is elveri őket, bazd meg. Még ott az egy darab sárga, na várj mi? Ja, azt most elfoglaljuk. Hát ha feladják, van látják, hogy a sárgát kinyírtam, akkor azoknak annyi. Na, elmész végbe? Haló? Nézzük, ott kóricában. Na, közeledik, ez az. Jó, erre vártunk ennyit. Oké. Jó, tehát sárga már nincs. Akkor ezt a lilát is itt megesszük. Kiket? Itt voltak a lilák. Lila majmok. Vagy mi? Nem láttak a sok búzától.
Most már egyszerre kettőt támadunk, mert elegem van. Együk meg a lilát, nyugi. Már csak ennyi van belőlük. Hála a jó Istennek, végre úgy döntött a gép. És Island a password. Yes. Yes. Fú, gyerekek. Azért ez nehéz szülés volt. Felírom a jelszót, egy pillanat. Izland. No. Hát fiúk, lányok, azt mondja, hogy állunk idővel? Nagyon jól állunk idővel is, meg igazából 1 óra 45, előtte volt... Mikor kezdtem? Ilyen 7 óra körül, ugye? És csak 8-ig játszottam, tehát 2 és... Ja, olyan 2,5 óra alatt azért meg lett végül is ez a pálya is, úgyhogy 3 enemy volt, és a következő... hát izgalmas lesz egy picit. Kukancsunk még annyira rá, hogy itt láthatjuk, hogy Xena, a harcos Amazon lesz majd, akit ugye tudjuk, hogy igen. Szóval Xena ellen fogok játszani, és igazából a zöldem az magas, a pirosam az ugyanannyi, mint neki, viszont kékben ő sokkal jobban áll, mint én. Amit még mindig nem tudom, hogy melyik szín amúgy mit jelent. Gondolom az egyik az a populáció, másik a hadsereg, a harmadik a... Nem tudom mi lehet. Ha valaki esetleg tudja, akkor írja már majd meg valamelyik YouTube videó alá, hogyha VOD-ról néznétek vissza, vagy akár most itt élőadásban. Nem tudom, hogy így ezt így vágjátok-e. Szóval a lényeg az, hogy nehezedik a dolog, de hát ugye most már 13. pályához érkezünk, lassan a játéknak a feléhez. Gondolkodtam már amúgy azon, hogy nem biztos, hogy végigjátszom, mármint hogy élőben, de hát igazából miért ne játszanám végig? Tehát, hogy szerintem most az utóbbi adásokban, tehát a pályákra rá kell azért minimum 2 órát, 2,5 órát szánni, mert oké, hogy könnyű, meg oké, hogy jól megy a taktika, de most már amúgy rájöttem arra a taktikára, és szerintem ez így be fog válni, persze attól függően, hogy hogyan találok érceket, meg tehát aranyat, szenet, meg vasat, hogy először ugye mindenből kell építeni egyet. Nyilván a fa meg a kő, a szikla a leglényegesebb első körben, aztán ugye területnövelés és az érceknek a megtalálása. Aztán ugye építeni kell minél több, és most itt volt a tanulság, hogy nem elég egy farm, tehát ha van már mondjuk
két szenem, két vas, tehát minden bányából van mondjuk 2, ráadásul ezek különböző helyen vannak, akkor érdemes ezekhez a helyekhez külön-külön egy vasfeldolgozót, egy toolmaker nem kell, egy fegyvergyáros csinálni. Az aranyfeldolgozóhoz lehet 1-2, mert azért annyi aranyat nem találok így a pályákon, tehát nincs 5 aranybányám. Szénből lehet többet, tehát abból nem kell pont ugyanannyi, mint amennyi vas van, mert ugye a szénből elvisz ugye az aranyfeldolgozó, a vasfeldolgozó, meg ugye a kovács is. Tehát szénbányából adott esetben lehet többet. És igazából, ahogy láttátok, most, hogy ezeket ugye megépítettem, már így a vége fele, vagy hát így a második részben a Csé után, megnéztem ugye a raktáramat, és ilyen 16 kard, meg 20 vagy 10-valahány pajzsom volt, tehát hogy így szórták utána ezért, mert amúgy volt bőven nyersanyagom, csak nem volt elegendő olyan feldolgozó üzemem, ahol ugye ezeket fel is dolgozzák, és utána már viszik is be a raktárba, hanem ott így állt így a kereszteződésekbe egy csomó vas, mármint nyers vas, egy csomó nyers szén, úgyhogy igazából ez is egy tanulság volt számomra, és hát láthattátok, hogy amikor támadtam, most itt már így a második felvonásban, csak a tarajos, rengeteg kapitányom volt, hogy mi ez a commander, ez a kurva jó volt. Úgyhogy ha igazából ezt valahogy sikerül előbb már elérnem, nyilván ehhez kell szerencsé is, hogy olyan érceket találjak, meg olyan helyeket, tudjak elfoglalni, akkor azért valamennyire talán még lehet rövidíteni a játékot, de alapvetően egy 2 órával, 2,5 szerintem minden pályán számolni kell, főleg ahogy nehezedik. Úgyhogy hát még van hátra, és az még azt jelenti, hogy van hátra akkor 17 pálya, 18, vagy 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 18, igen, mert ugye beleszámolt 13. Tehát 18 pálya van még sajnos hátra, 12-t teljesítettem eddig, úgyhogy majdnem a felénél vagyunk. De ez azt jelenti, hogy kb. Durván 30 részes, illetve nem 30 részes, mert ugye egy rész, hogyha egy ilyen másfél óra, akkor azt 2 tudom bontani, illetve 2,5 óra, akkor azt 2 tudom bontani. Tehát durván egy ilyen 60 videó fog majd ebből kb. Készülni. Bár ugye volt korábban, amikor több kellett, hogy készüljön, mert ilyen 4 órákra elcsesztem. De szerintem 100 alatt fog maradni. Azért 100-at azt nem is tudom melyik játéknál. Tehát egy játéknál szerintem nem értem el soha, a Chain kívül, de hát ugye ez nem egy sztori alapú, tehát hogy ott ugye ez végtelen. Vagy a Stumble Guys, Broforce, stb. Broforce-nál ugye meg volt nyilván, meg most már Chainnél is, de szerintem még a GTA-nál se volt, hogy egy játéknál meg lett volna, tehát hogy egy rész, mert oké, hogy összességében a GTA-k azok nagyon sokáig tartottak éveken át, de hogy egy GTA az is meg lett itt a 30-40 részen belül. Hát csinált a legtöbb, a második talán a Broforce valóban, és akkor utána már fene tudja. Szerintem a Stumble Guys is ott van amúgy, bár abból nem volt olyan sok. Nem tudom most így fejből, hogy megnézem. Ez nem a legtöbb, igen. Na, úgyhogy mára ennyi. Nagyon szépen köszönöm Biddekinek a fittyelmet. De bará, én semmi olvasztható, csak ilyen a garagded... Jézusom. Hol a gírozs? No, szóval a lényeg az, hogy mára ennyi volt. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek a figyelmet. Arrinak, Danikának, Abbernak, Vikinek, ő most már valószínűleg alszik. És még a többieknek, bocs, hogyha valakit név szerint nem tudtam, K. Gergőnek, itt volt PL Gaming is, YouTube-on, illetve hát még ugye akikben voltak esetleg a meccset nézni. Ma nem voltunk azért olyan sokan a Chain sem, valószínűleg nem tudták így a nézők. Hát giroszozhatunk tőlem. Úgyhogy igazából nem volt szerintem rossz a Chain sem. Én most egy kicsit azon, hogy mondjam, nem tudom, beszélek majd zombiékkal, nem mint hogyha nehezemre esne azért kommentelni, vagy kasztolni, meg amúgy tényleg nagyon szívesen megcsinálom. Egy kicsit amúgy azt érzem, hogy de hát azért ezt nagyjából kommunikálja is, hogy nem nagyon tudnak edzeni, bár ez most még lehet, hogy a nyári szünetnek a végével magyarázható, tehát lehet, hogy azért most így szeptember beindultával ez változni fog, de én azt látom, hogy ha ezt nem igazán veszik annyira komolyan, és ugye meccseken is ezt látjuk, akkor azért, hát nem tudom, nem is a streamekről van itt feltétlenül szó, hanem azért ugye a streamek előtti felkészülés, ugye itt a infógyűjtés, a adatok, stb. Azért azzal úgy megy idő, és én teszek bele munkát, és hogyha azt látom, hogy ők így a maguk részéről inkább csak így
jó játszanak. Tehát nyilván nem azt mondom, hogy még ha fanolnak, akkor is jobban lőnek, mint én. Nem erről van szó. De a saját szintjükhöz képest én úgy érzem, hogy nem hozzák azt, amit szerintem tőlük el lehetne várni. Ezért tavaly benn voltak a rájátszásban, és nagyon közel voltak ahhoz, hogy a main stage-be jussanak az idei évtől. Tavaly nagyon együtt volt a csapat, és csak tényleg nem sokon múlt, hogy ezt így nem sikerült megszerezni. Most meg értem én, hogy vannak változások, de nem tudom. Tehát, ha én, és amúgy Krulin például, vagy akár, hát még Leszkin is, de majd Leszki például a mai napon jól teljesített, de ha valaki igazán, akkor Krulin tényleg érzem azt, hogy de hát ugye ő mondta, hogy ő játszott is a többiekkel korábban, tehát rajta tényleg érzem azt, hogy ő újként, vagy hát visszatérőként komolyan veszélyes, ő próbálja magát oda tenni, és valahogy a többieknél egyszerűen így nem. Vagy hát olyan enemik is vannak nyilván, de azért hát az nem lett kifogás, hogy hát olyan enemit kaptunk, mert na, tehát azért tavaly ott voltatok, srácok, ezében, és értem én, hogy nincs elég idő, csak akkor lehet, hogy én sem tudok, vagy fogok azért, vagy valahogy kitalálom, hogy hogyan lesznek ezek a stream dolgok, tehát lehet, hogy akkor nem lesz ilyen felvezető műsor, ilyesmi, csak hát mondjuk anélkül meg ilyen hülyén néz ki az egész, úgyhogy a lényeg, hogy na, szedjetek magatokat össze, mert így nyilván most ugye a nézők sem nagyon, tehát hogyha azt látják, vagy azt érzik az ismerősök, mert ugye nem olyan emberek nézték a streamjeimet, a meccseiteket, zombi, akik random emberek voltak, és csak egy jó eső a meccset akartak nézni, hanem többségében azért ugye barátok, akik ugye tudtak arról, hogy majd játszani fogtok, de ha nem is nagyon tehát ha már igazából nekik is nagyon szóltok, meg szóltok, de mit tudom én, tehát már ők is látják azt, hogy amúgy így tökre nem, vagy tudják is azt, hogy tökre nem veszitek így komolyan, mert nem tudom, elfoglaltak vagytok, vagy ez van, az van, és ugye ezáltal ők se jönnek, akkor úgy minek, tehát bárki, tehát fölmerül mindenki felé a kérdés, hogy akkor minek csináljuk. Tehát, hogy na mindegy, de én remélem, hogy működni fog a dolog, tehát nem azt mondom, hogy nem, csak azért egy kicsit így most úgy érzem, hogy egy olyan picit olyan kidobott munka volt. Meg hát amúgy a Tiri az ő részükről is valahol, mert hát ezzel is nekik is idejük megy el, de hogyha nem tudnak gyakorolni, és utána meg elmennek így meccsekre, tehát annak én nem tudom. Tehát jó, 1 óra csak az életünkből, de hát na mindegy, ők tudják. Na, holnap lesz KO the Kenguru. Mehetünk giroszozni, igen. Holnap lesz KO the Kenguru, és aztán hát igazából utána szerdán az eSport 1 TV-n várlak titeket, 3-7-től már kezdődik a felvezető, illetve a felvezető most a 4-8-tól, 3-7-től maga a stream, illetve valószínűleg folyamatos stream lesz, mert előtte is lesznek már meccsek. Érkezem majd azt hiszem Rehab kollégával, ezen a héten ez lesz az egyetlen, amit én fogok kasztolni az eSport 1 TV-n. Ez van. Valaki nem szeret engem odafönt, és viszont a saját csatornámon pedig ennek megfelelően így viszont lesz idő folytatni a Tomb Raider-t is, azt majd pénteken. Csütörtökön egy kis szünet, ugye válogatott meccs miatt is, de majd a meccs után demóról, tehát felvételről a csütörtöki meccsüket a Roots ellen a Five Standing-nek, azaz zombiéknak majd leadom, ha úgy érek időben haza, aztán lehet, hogy átcsúszik majd péntekre, azt meglátjuk. Na, szóval ez a terv erre a hétre, hétvégén meg pi lesz, sőt szombaton igyekszem majd most hát tényleg tech videókat összerakosgatni, és jövő héttel azokat így ki nyomogatni a tech csatornára, hogy oda is jöjjenek ismét feliratkozók. Úgyhogy, ja, beindul az élet. Na, köszönöm szépen a figyelmet mindenkinek, jó éjszakát kívánok, mehetünk giroszozni, ha akarsz, és legközelebb akkor holnap találkozunk. Hát szerintem már ilyen 6 óra körül kezdünk akkor. Na, mivel kezdünk? Na, mi lesz? Mi? Na, aki megírja a helyes megfejtést, az fizet nekem egy giroszt. Hát akkor Dani fizet nekem egy giroszt, ez az. Holnap lesz a Genguru, így van. Na, jó éjszakát. Holnap találkozunk 6 óra, 6 fél 7-kor, attól függ, hogy hogyan fejeződik be a napom, stb. Genguruval. Így van. Jó éjszakát, pihenjetek sokat, szevasztok.